Van olyan időszak az ember életében, amikor már nem tud szépen imádkozni. Nem azért, mert nem hisz, hanem mert elfáradt. Mert túl sok a teher. Mert túl régóta tart. Mert néha már a csend is nehéz. És ilyenkor az ember nem szép mondatokat mond Istennek, csak annyit: Uram, segíts! És néha még ennyit sem. A fáradtság sokféle lehet. Van, amelyik a terhekből jön. Van, amelyik a hosszú évekből. És van egy harmadik fajta, talán ez a legnehezebb, amelyik onnan jön, ahonnan nem vártad. Egy közeli embertől, olyantól, akiről azt hitted, hogy megért. Nekünk is volt ilyen pillanatunk. Súlyosan fogyatékos gyermekünk van, és egyszer egy hozzánk közel álló rokontól azt hallottuk, hogy a megoldás egyszerű. Szabaduljunk meg a tehertől. Helyezzük el egy otthonban, és kezdjük újra az életünket. Nem mondom el, mit éreztem akkor. Aki szülő, az tudja. Aki hívő ember, az érti, miért fájt ez duplán. Mert egy magát kereszténynek tartó embertől ez a mondat nem hangozhat el. Nem azért, mert tökéletesnek kell lennie, hanem azért, mert ha valaki komolyan veszi a hitét, akkor tudja, a szeretet nem ér véget ott, ahol a teher kezdődik. Éppen ott kezdődik igazán. Megbocsátottam, de a seb megmaradt. És ez is keresztény út. Mert a megbocsátás nem azt jelenti, hogy nem fájt, hanem azt, hogy nem engedem, hogy ez irányítsa az életemet. A hit sokszor nem ott mutatkozik meg, amikor minden rendben van, hanem akkor, amikor semmi sincs rendben. Amikor az ima nem szép, amikor csak csend van, könnyek, fáradtság. És Isten ezt is érti. Talán ezt még jobban is. Sokáig azt hittem, hogy az ima akkor jó, ha szépen megfogalmazott. Ma már inkább azt hiszem, az őszinte ima a legszebb. Amikor nincs szerep, nincs vallásos teljesítmény, csak az ember van, és Isten. És talán éppen ott kezdődik az igazi találkozás. Nem a szép szavaknál, hanem a törékenységnél. És vannak pillanatok, amikor már a szavak sem segítenek. Ilyenkor számomra a zene folytatja az imát. Egy dallam, egy halk orgonahang, mert néha a lélek előbb énekel, mint beszél. Ha ma csak ennyit viszel magaddal, nem kell tökéletesen imádkoznod. Nem kell erősnek lenned. Elég, ha őszintén vagy jelen. Isten nem a szépen kimondott mondatokat keresi, hanem téged. Olyannak, amilyen vagy. Éppen most. Ha ma itt voltál, köszönöm. Ha legközelebb is visszajössz,
örömmel tölt el. Áldott napot kívánok!